Rendkívüli kormányülésen és az azt követő biztonsági szolgálatok koordinációs irodájának ülésén a szerb kormány megfogalmazta azokat a válaszlépéseket, amelyekkel Horvátország határlezárására reagál. A szerb kormány fő úgy fogalmazott, tárgyalásos úton akarja megoldani a helyzetet, de Szerbia megvédi gazdasági érdekeit. A da kao predsednik vlade vodim razgovore sa najvišim zvaničnicima Republike Hrvatske o tome. Spremila je paket mera koje bi Republika Srbija, ukoliko ti razgovori ne uspeju, u koje ulazimo bona fide, u dobroj veri, otvorena srca, ukoliko ne uspeju, koje bi Republika Srbija kao meru odbrane sebe, svojih ekonomskih interesa, preduzimala sutra 23. od 24. sata, odnosno 24. od 00. sati. A szerb kormányfő azt is részletezte, hogy mekkora károkat jelentene mindkét ország gazdasága számára, ha az áruforgalom megszűnne, illetve az általa egyelőre nyilvánosságra nem hozott intézkedéseket életbe léptetnék. Vucic továbbra is bízik a tárgyalásos megoldásban, ezért a határidő lejártáig folyamatosan egyeztet majd Zorán Milánovics horvát miniszterelnökkel. Mi szó, i ekonomske. Nadam se da ni jednu od tih mera nećemo morati da primenjujemo. Verujem da ćemo sa našim komšijama moći da se de dogovorimo do sutra, jer ono što je nama urađeno ili što je protiv Srbije urađeno je bilo jednostrano. Horvátország kedden délután a szerb kormány ülése közben feloldott a határzárat a horvát-szerb határon található Bajakovo-Batrovce a romlandó árut kamionok előtt. Ugyanakkor a két ország közti további hét átkelőhelyen továbbra is életben van, a Zágráv által korábban a migráns áradat miatt elrendelt határzár.